Vannak bűntények, amik nem érnek véget a halotti szemlével. Vannak áldozatok, akiknek a neve évtizedekkel később is jéghideg fuvallatként csöpör végig egy város utcáin. Miskolc, 1970. április 19-e. A szocialista iparváros éppen az éledezett, a gyárkémények füstje keveredett a tavaszi hajnal illatával. De a Szentpéteri Kapu kórházának falai között valami olyasmi történt, ami örökre megváltoztatta a város ártatlanságát. Ma nem csak egy nevet akarok kimondani. Ma meg akarom érteni, ki volt az a lány, akit a népnyelv csak a Szentpéteri Kapu angyalaként emleget, és miért kellett meghalnia 16 késszúrással, miközben a kollégái a szomszédépületben az életért küzdöttek. Ahhoz, hogy megértsük a tragédiát, meg kell ismernünk Labanc Annát. Anna nem csak egy fehérköpenyes alak volt a folyosón. 1946-ban született Sajópetriben, mély szegénységben. Az apját 10 éves korában meggyilkolták, mintha a sors már korán tette volna a bélyegét a családra. De Anna harcos volt. 15 évesen Miskolcra került, a Bláti Ottó technikum igazgatójánál, dr. Tenk Bélánál szolgált háztartási alkalmazottként. Itt történt a pálfordulás. Anna nem maradt cselédlány. Elleste az úrimodort, megtanult öltözködni, és beiratkozott az egészségügyi szakiskolába. Esténként a Polónia étteremben vagy a Lilafüredi palotaszállóban tűnt fel. Csinos volt, távolságtartó és válogatós. A miskolci aranyifjak és mérnökök rajongtak érte, de ő kereste az igazit. Sokan mondták rá, hogy feljebb hordja az orrát, de Anna csak egy jobb életet akart. Olyat, ahol nem a sár és a szegénység az úr. De volt valami, amit Anna mindenki elől rejtegetett. Egy heg a lábán. Egy apró esztétikai hiba, ami miatt soha nem hordott rövid szoknyát. Ez a heg lett a végzete előszobája. Április 18-án szombaton délután 3 körül csörög a telefon a személyzeti osztályon. Az ügyeletes orvos veszi fel. Egy férfi hang B. Erzsébet doktornőt keresi, majd amikor megtudja, hogy nincs bent, azt mondja: akkor az Anikóval szeretnék beszélni, tudják, azzal a helyes barnával. Anna átveszi a kagylót. A hívó K. Szabolcsként, a város ismert kajakosaként mutatkozik be. De Anna azonnal tudja, ez nem Szabolcs hangja. A férfi pimasz, tolakodó, és egyszer csak kimondja: beszél a lány lábán lévő hegről. Anna elsápad, lecsapja a kagylót. Felháborítóan pimasz volt, mondja a kollégáinak. Gondoljatok bele, ez az ember látta Annát mezítelenül vagy öltözködés közben. Ott volt a közelében. Talán hónapok óta figyelte a sötétből. A 45 perc, ami mindent eldöntött. Anna este 10-kor végez. Visszamegy a nővérszálló földszinti 3-as szobájába. A szobatársa Katalin éjszakás, így Anna egyedül marad. Az ablakot résnyire nyitva hagyja. Tavasz van. Hajnali 3 óra 15 perc. A környéken csend van, a közeli Katowice étterem bulia már véget ért, de a sötétben egy alak mozog. Egy férfi, aki orkánkabátot visel, és egy lopott pongyolát terített magára, hogy ne hagyjon nyomot. Kopog az ablakon. Anna felébred. Ismerős hangot hallhatott, mert nem a biztonsági lánchoz nyúlt, hanem az ablakhoz. Kihajolt. És abban a pillanatban a pokol elszabadult. 20-25 cm-es törrel sújt le. Nem konyhakés, ez egy professzionális gyilkolóeszköz. Anna védekezik, az ujjai szinte szétnyílnak a pengétől. A támadó az arcát célozza. El akarja pusztítani a szépségét. Végül egy brutális szúrás éri a hátát, a lapocka alatt. A penge eltöri a bordáját és átszúrja a tüdejét. Anna kitámolyog a folyosóra. A fali szőnyegen ott marad a véres tenyér lenyomata. Kereste a villanykapcsolót, kereste a segítséget. Amikor a nővérek rátalálnak, még eszméleténél van. Mentsetek meg! Fáj a szám! Meghalok! Suttogja. De itt jön a nyomozás első fatális hibája. Az ügyeletes orvos, dr. C.L. a sok hatása alatt csak az arccsebeket látja. Azt hiszi, Anna balesetet szenvedett, vagy valaki csak megvagdosta. Nem fordítják meg. Senki nem látja, hogy a lány háta mögött egy tócsában áll a vér. Amikor végre hajnali 4:30-kor levágják róla a véres pizsamát, és meglátják a mély szúrt sebet, már késő. Anna utolsó szavai az orvoshoz.
doktor úr, mentsen meg! 5 óra 30 perckor Labanc Anna szíve örökre megállt. Itt megállunk egy pillanatra. Anna halott, de a gyilkosa még ott fut Miskolc utcáin, kezében a véres törrel. A következő részben megnézzük, miért takarították fel a vért a rendőrök előtt, ki volt az a titokzatos mérnök, akit évtizedekig vádoltak, és miért állt meg a nyomozás egy bizonyos politikai szint fele. Anna teste még ki sem hűlt. De a nyomozás már az első órákban halálos sebet kapott. Gondoljatok bele, 1970-ben a rendőrség nem úgy működött, mint a mai filmekben. A jelentés csak órákkal később futott be a kapitányságra. Mire a helyszínelők megérkeztek, reggel 7 óra után a tetthely már nem létezett. A kórházi dolgozók a legtisztább jó szándéktól vezérelve felmosták a vért. Letörölték a párkányt, Anna személyes tárgyait, az ékszereit, a leszakadt medálját, mindent összeszedtek. Ezzel a mozdulattal nem csak a koszt, hanem a gyilkos új nyomatát is a lefolyóba küldték. Ott volt a véres tenyérlenyomat a fali szőnyegen. A rendőrség rekordmennyiségű, több mint 10 000 embert ellenőrzött, de a nyomat nem egyezett senkivel. Ki volt ez? Egy profi? Vagy valaki, akinek a neve soha nem kerülhetett be a rendszerben? Ki állhatott ott, az ablak alatt? Nézzünk a szemébe azoknak, akiket az akták név szerint említenek. Először itt van F. Attila, a fiatal mérnök. Asperján György író évtizedekig kutatta az ügyet. Meggyőződése volt, hogy ő a tettes. Egy férfi, aki nem bírta elviselni a visszautasítást. Anna többször kikosarazta. De bizonyíték? Egy szál sem maradt. Az írót végül elítélték, mert nem tudta igazolni a vádjait. Aztán ott van L. László, egy elítélt gyilkos. A börtönben azzal dicsekedett, hogy övé a tökéletes bűntény. A hazugságvizsgáló kiverte a biztosítékot. De a DNS vizsgálat évtizedekkel később nem hozott egyezést. Lehet, hogy csak egy figyelemre éhes pszichopata volt, aki más tollával ékeskedett. De van egy elmélet, ami Miskolcon ma is erősebben él, mint bármelyik jelentés. A védett személy teóriája. A népnyelv, a régi kórházi dolgozók mind egy irányba mutatnak. Egy befolyásos pártfunkcionárius vagy egy neves főorvos fia felé. Miskolc akkoriban a szocialista ipar büszkesége volt. Egy ilyen botrány nem vethetett árnyékot a rendszerre. Beszélnek egy törről, ami előkerült egy házkutatás során, de titokzatos módon eltűnt a bűnjelkamrából. Beszélnek tanúkról, akiket elhallgattattak. Miért hallgatott az országos sajtó? Talán, mert a szálak olyan magasságokba vezettek, ahol a törvény már nem lát. Ahol egy telefonhívás Budapestről többet ért, mint egy ápolónő élete. 1990-ben a Labanc Anna gyilkosság elévült. Ez a jog hideg ítélete. Ez azt jelenti, hogy ha a gyilkos ma besétálna a rendőrségre a véres törrel, és mindent beismerne, szabadon távozhatna. Gondoljatok bele Anna édesanyjába. Ott feküdt a szemközti épületben, betegen, miközben a lányát mészárolták. Úgy halt meg, hogy nem kapott választ. Vajon hol van most a tettes? Talán köztünk jár, talán ő is nézi ezt a videót. Talán ott ül a miskolci villamoson, és nézi a kórház ablakait. Labanc Anna. Nem csak egy sárguló akta. Ő volt a lány, aki tanult, aki gyógyított, aki szebb ruhákról és boldogságról álmodott. A gyilkosa elvette az életét, a rendszer pedig elvette az igazságát. Mi azonban nem felejtünk. Amíg beszélünk róla, amíg keressük a válaszokat, addig Anna története nem ér véget. Nyugodj békében, Anna. Miskolc nem felejt el téged.